Gyerekszoba. Igen? És erkélyajtó van rajta. Vagyunk útba? Nem. Második elem. Annyira közel vagyunk. Itt a 2-es az oldalám. Nem, ez a háló. Nem? Hoppika, hoppika, hoppika. Van egy kis szél is. Háló. Na szóval ez a második elem. Itt küzdenek az elemekkel, ahogy látjuk. Igen, most lejjebb jött a rúd, amit most nem tudtam hozzá felvenni, de a lényeg az, hogy most már menni fog. Reméljük nem teszi a srác a lábára. Kis mancsát se fogja oda csípni. Ilyen nagy hálószoba ablakunk lesz hátulra. Tapító. Most pillanatszorítóval összeszorítja a kettőt együtt. És majd össze fogja őket fúrni, csavarozni. Igen, ott van, amiről beszélt Tamás. Ja, bocsik. Kezdő videókamerás. Egy újabb tartó. Támasztó. Látskövi embléma nagyon jól látszik. Csináltunk egy kis reklámot is. Ó, fiúk, ez lesz az. Nagyon helyes, azt használjátok. Az ott egy vízmérték. Még én is tudom micsoda. De ez ilyen ütemben megy, akkor ez itt hamar fel fog állni. Hát igen. No, hát nagyjából a házunk hátulja már meg is van. A lakás belső falait is berakják? Jó kérdés. Ez csak a külső? Hát ha itt a daru... Azt mondta a Zoli, hogy ma az összes függőleges fal. Hát gondolom. Igen. Ha függőleges, akkor meg igen.